Én, ki tarajos hegyek zugaiban bujócskáztam, zöldfrakkos békákkal, zabolátlan kölyökként álmodoztam sárkányölő legkisebb királyfi várának romjain, most itt élek, soha nem volt sziklán, tátott szakadékok fogjaként. Gyermekkoromból lassan váltam ki. Úgy vastagodott rajtam a magány, ahogy mentek el mellőlem a többiek. Varázsló lehettem volna. Csak mikor felhorzsolódtam, döbbentem meg. Anyag vagyok. Arcom emberi alakú. Lelkemet idegen könnyek vájták emberformájúra. Az álmodó nem pihenhet. Maga magában nem lel helyet. Paradicsoma az állandó kiüzetés. Bokára hullott ingükben, mint a sorba állított rabok. Nyárfák állnak az út mentén, várják a kivégző osztagot. Szint vall az elmúlás nekem, hogy talán te is megértenéd. Félek távírodról tányult idegekkel, kapaszkodom beléd. Őrzöm a fákat, kölcsönös viszony, gyilkos mellérendelés. Postás nincs, szél vitte a fák utolsó átvérzett levelét. Csendes ajkú nyár növekedik az utak bölcsőjében. Rügyszagok, lomszagok gulyáját tereli a szél, a naplemente vörös kútja felé. Tölgyfákká nőtt az idő. Zöldágas bazárjaiban tarka lepkék adják, veszik jövendő évek nyárszagát, reménykedve nézi magát virág, bibe, porzó. Én is így nézek magamra, bizakodva, hogy a tölgyderék keménységű létben megművelem az emberségből nekem jutott részt. Ifjú éveim csikó lobogású rétek, hamar szaladtak rajtam át, most előttem villannak a férfikor nyiladékai. Ha rálépek itt egy útra, nem ereszt már soha az erdőt.